Ugyanazt a nézetet osztom, mint Viktor Orbán is, hogy ezt a politikai, ideológiai terveket, amelyeket Európában is mondanak, hogy teljes mértékben el kell magunkat vágni az orosz kőolajtól vagy a gáztól, ez nem csak Magyarországot vagy Szlovákiát fogja károsítani, hanem teljesen egész Európát. A máme tu druhú veľmi vážnu tému, a to je nelegálna migrácia. És a második fontos téma az illegális migráció. Klobúk dole predtým, ako maďarská vláda pomohla celej Európe pred nelegálnou migráciou. Le a kalappal azelőtt, ahogy Magyarország segített egész Európának a migráció kérdésének megoldásával kapcsolatban. A namiesto toho, aby Európa a Európska únia uznala významný príspevok maďarskej vlády v boji proti nelegálnej migrácii, tak ju vystavuje nechutným útokom. A ja obdivujem statočnosť Viktora Orbána, ako sa k týmto útokom stavia. És ahelyett, hogy Európa, az Európai Unió megköszönné ezt a hozzájárulást Viktor Orbánnak, a helyett támadják, megalázzák, és nem megfelelő módon viselkednek vele. Povinne nám chceli nanútiť kvóty migrantov, čo sme spoločne s predsedom vlády Maďarska odmietli. Migránskvótákat akartak ránk utalni, és ezeket a kötelező migránskvótákat mi együtt Magyarországgal elutasítottuk. A toto bude jeden z najvýznamnejších cieľov našej spolupráce medzi Maďarskom a Slovenskom, a to je, aby sme zabránili akýmkoľvek pokusom vnúcovať suverénnym štátom, čo majú v oblasti nelegálnej migrácie robiť. To je suverénne rozhodnutie každého štátu. És ez az egyik legfontosabb célunk, ami a migráció ellenes harcot illeti, hogy megakadályozzuk azt, hogy egy szuverén országra valamit rákényszerítsenek, vagy diktálják számára azt, hogy mit csináljon. Samozrejme musím spomenúť vojnový konflikt na Ukrajine. Meg kell említenem a háborús konfliktust Ukrajnában is. V Európskej únii sa mi zdá, že sú len dvaja premiéri, ktorí hovoria o miery na Ukrajine. Úgy gondolom, hogy az Európai Unióban csak két olyan miniszterelnök van, aki az ukrajnai békéről beszél. A jedným z nich je určite Viktor Orbán. És ezek közül az egyik biztosan Orbán Viktor. Maďarsko-slovenské vzťahy musia viesť k ďalšej podpore všetkých mierových iniciatív. És a szlovák-magyar kapcsolatoknak továbbra is a békés megoldás felé kell mutatniuk. Je evidentné, že stratégia, ktorú nastavila Európska únia k vojne na Ukrajine, je neúspešná a zlyhala. Egyértelmű, hogy azok az intézkedések, illetve az a stratégia, amelyet az Európai Unió elfogadott az ukrajnai háborúval kapcsolatban, nem vezet sikerre. A szlovák állampolgárok felé szeretném ezt az üzenetet küldeni, hogy én úgy szeretném építeni az országot, ahogy Viktor Orbán úr is Magyarországon.